A BioArchive honlapján jelent meg egy tanulmány, amelyben az abasári bolttetőn egykor állt kolostor sírjaiban feltárt csontmaradványok archeogenetikai vizsgálatának az eredményét tették közzé. A szentélyben 6 egyén, 5 férfi és egy nő maradványát találták meg. Az Aba nemzetség címerét ábrázoló sírfedlap egyikének a felirata Nembeli János és Mihály 15. századi eltemetésére utal. Az elemzés kimutatta, hogy a kiemelkedő sírokba eltemetett és az Aba családba tartozó 5 férfi közül 4 ugyanazt az N1A4 haplocsoportot hordozta. Ennek a haplocsoportnak napjainkban a jakut férfiak körében legnagyobb az előfordulása, és különösen gyakori az evenkek és az evenek között. A további elemzések alapján az Aba vonal az N1A4 alákba sorolható, kivéve a HU, S 57 mintát. Figyelemre méltó, hogy 2 honfoglaló és egy Xiongnu előkelő szintén ebbe az alcsoportba tartozik, mely utóbbi a származási vonal esetében a Kárpát-medencébe érkezett honfoglalók mongol eredetére utalhat. Az NA 9408 alcsoport keleti és nyugati ágakra ágazik. A keleti ág, az NY 7200, jelen van a mai kínai és koreai egyénekben, és a nem publikált Xiongnu minta is ehhez az alákhoz tartozik. A nyugati ág, az NPH 1612 túlnyomó részt az európaiakban található meg, és az NA 9407 után 2 alágra oszlik. A honfoglaló minták az NPH 1896 és az NA 9407. Az előbbit napjainkban egy török és 2 magyar származású egyén hordozza. Az abai vonalat egy horvát férfivel együtt az NA 9416-hoz rendelték. Az NA 9416 alcsoportja egy magyar, egy csuvas és egy bolgár egyénben is megtalálható. A magyar krónikák az Abákat és az Árpádokat is Attila, a hun birodalom nagy fejedelmének leszármazottaiként azonosítják. Ez azt jelentené, hogy a 2 család apai leszármazásának meg kellene egyeznie. Az Árpádok korábban azonosított R1A apai haplocsoportja azonban nem egyezik meg az Aba nemzetség apai haplocsoportjával, így ezt a lehetőséget ma már végérvényesen ki lehet zárni. Ugyanakkor továbbra is fennáll az a megerősítetlen állítás, hogy az egyik királyi leszármazási vonal valóban Attilától ered. Tehát a filogenetikai eredmények szerint az Aba nemzetség apai vonala belső-ázsiai eredetű és Mongóliába vezethető vissza. Az Aba család apai őse valószínűleg a honfoglaló magyar törzsek egyik magasrangú tagja volt.